vegyétek és igyatok ebből mindnyájan, mert ez az én vérem terhe, az új és örök szövetségé, ez az ér értetek, és sokakért jontatik a bűnök bocsánatára. Ezt cselekedjétek az én emlékezetemre. Balázst egy autó mellett az esőben, sárba, ájulta, megtalálják, elviszik a kórházba, elveszíti a memóriáját. És hát úgy mondjam, saját feleségét nem ismeri meg, gyermekeit. És ott fekszik az ágyba, betegen, és akkor saját elmondása szerint, hát ami ez a kápolna is, amit igazol, megszólítja őt egy asszony. Egy szép hölgy, amely megvigasztalja, bátorítsa, bíztatja, hogy meg fogsz gyógyulni, talpra fogsz állni, mert Istennek terve van vele, bízik benne. Hol vagytok, magyarok, tündöklő csillagok, valahol ben láttam meg a napvilágot Sepsiszentgyörgyön. És Sepsiszentgyörgy környéki falvakból származnak az elődeim, és felnőttként, amikor írói nevet kellett válasszak magamnak, akkor kitaláltam egy olyan nevet, amit más családnévként vagy vezetéknévként nem használ, úgyhogy a Nagy Balást megelőzi a sepsiszéki előnév, és a hosszabb írásaimat vagy könyveimet ezen a néven jelentetem meg. Én állatorvosnak készültem. Végül azért nem lettem állatorvos, mert az érettségi után románul kellett volna két tankönyvet szóró-szóra bemagolni. Ez volt akkor Kolozsváron is és Jászvásáron is az állatorvosi fakultáson a követelmény. Ezért nem lettem állatorvos. 87-ben érettségiztem. Ez volt a diktatúrának a, úgy érzem, a legkeményebb időszaka, amikor még a gyászjelentőkön sem lehetett megjeleníteni magyar nyelven egy-egy település nevét. És ebben az időszakban is voltak olyan merész tanárok, akiknek köszönhetően minden évben kétszer szerveztek honismereti kirándulást. Felültünk egy nagy buszra, és végigvittek Háromszéken, Székelyföldön, Erdélyen, és mindenkinek lényegében az volt az üzenete, hogy tartsunk ki a szülőföldünkön. A Jóisten úgy irányította a sorsomat, hogy még a Ceausescu diktatúra idején ki tudtam menni 89 nyarán Magyarországra, hiszen az elmenetelemnek lényegében az volt a fő mozgató rugója, hogy anyanyelven itt nem tudtam egyetemet végezni. És akkor, mikor Budapestre kikerültem, akkor úgy döntöttem, hogy az a néprajz szak lesz az, amit elvégzek is. Hát én úgy tekintettem végig az öt esztendő alatt erre a tárgyra, hogy ez egy nemzetfenntartó tudomány. És harmadéves egyetemista voltam, amikor én, hogy mondjam, tehát egy felülről jövő üzenetként azt a feladatot kaptam, hogy térjek haza a szülőföldemre, Székelyföldre, és Orbán Balázs után 130 esztendővel járjam be ennek a csodálatos tájegységnek az összes települését, ami fél ezer falut jelent. És hát ez a munka 8000 emberrel való találkozásomnak a gyümölcse. A tehénpásztortól a lelkipásztorig igyekeztem mindenkivel szóba állni. Feljöttem egy augusztusi nap ide az Úzvölgyébe, egy olyan településre, ahol még nem volt villanyára. És itt találtam egy olyan különleges havasi mesemondót, Karácsony Gyula bácsit, aki gazdálkodott, fafaragással foglalkozott, hegedült és meséket mondott. És ebből alakult ki aztán egy olyan kapcsolat, aminek eredményeként idehoztam a feleségemet Nászútra. A feleségemet a szülőföldtől kaptam ajándékba. Tehát ez volt a szülőföld ajándéka azért, hogy én hazatértem az egyetemi tanulmányok után Budapestről, nem maradtam kint, és a Nászút során ő is nagyon jól érezte magát, megtetszett neki ez a vidék, az itt élő
csángó emberek, és kiderült, hogy itt van egy eladó birtok, amit 10 éve nem laknak, és 2011-ben a család minden tagja végül egy olyan döntést hozott lent Sepsiszentgyörgyön, hogy felköltözünk ide a Havasra, és teljesen életmódot változtatunk, megpróbálunk legalább élelmiszer termelés tekintetében önellátókká válni, jó levegőt szívni, mozogni, dolgozni, és a gyerekeinket is erre tanítani. Volt az így kacska. Meg is várt a gazda. Jó. Ilyenkor ősszel vannak kis barányok. Vannak, kerülnek. Hány jó barányozott meg most? Most az kettes, még van melyik. Egy? Igen. De ezek tavasszal beregtek akkor. Igen. Medvetámadás a nyáron hány szolgó? Vagy 2-szer. De vittál jószágot is? Igen, egy kacskét megfogott, azt állattattak. És farkasok? Farkasod, ja. Szinte minden éjjel. Ja, most az őszen is egy barát állít. Hey, hey, no! Hey, ki hey! Mi nem lettünk igazi gazdálkodó emberek, ugyanis kétéltőek vagyunk. Szellemi munkát is végzünk, és ezt egészíti ki az imádság és a munka. Tehát latinosan mondva, ora et labora, plusz még emellett szellemi termékeink is vannak. A feleségem tanítónő, itt fent egy összevont 1-4 osztályos iskolában, és jó magam pedig könyveket szerkesztek, tanulmányokat írok, konferenciákra készítek anyagokat és előadásokat tartok, elsősorban székelyföldi témájú dolgok ezek. Mivel ebéd után én tartom az első előadást, úgy gondolom, hogy mivel Székelyföldről jöttem, illő egy viccel kezdeni, ez is elősegíti az emésztést. A vicc úgy kezdődik, hogy egy budapesti vendég megérkezik az Úzvölgyébe, és pont ott a rugattető, egy kanyarba a helybeli juhász legelteti a nyájat. Megáll a turista, megkérdi a pásztort, hogy hát ezek a jószágok egész nap esznek? Igen, kérem. És mennyit esznek? Pásztor gondolkodik, és azt mondja, hogy a fehérek 2-szer annyit esznek, mint a feketék. Hát ez hogy lehetséges? Hát úgy, hogy 2-szer annyian vannak. Szerusztok, üljetek le, foglaltok helyet. Jól vagytok-e? Igen. Mindenki egészséges? Igen. Jó kedvek vagytok, kuncutok vagytok, David, ma látom a szemeimben, hogy valami rossz dologban törő a fejem. Nem. Vallásorán minden rendben volt? Igen. Nem volt rosszaskodás? Nem. Szépen imádkoztunk? Igen. Román ima be volt-e mutatva a tanárnak? Nem. Majd következő alkalommal. Jó. Most viszont akkor folytatnánk a kézi munkaórát. Tehát hoztam én egy kis fehér anyagot mindenkinek, és fésztollal rajzoltam rá egy szép kis virágos mintát, és ezt kell majd kihímeznünk. Nem egyszerű dolog. Erdő mellett nem jó lakni, mert sok fát kell hasogatni. Kizehalom, ölle még egy felle, öleljen meg engem a kiszerre. Hát egy évtizeden nincsen már televíziónk. Még városlakó korunkban kitettük a szűrét a tévékészüléknek, mert úgy gondoljuk, hogy túl sok a negatív információ, és ezeket nem akarjuk közelengedni magunkhoz. A fiam éltanuló, a leányom éltanuló, olvasnak, fejlődnek, nincsenek lemaradva a világ dolgaitól. Az, hogy mi esetleg 6 héttel később tudtuk meg itt fent a hegyen, hogy az Egyesült Államoknak fekete elnöke volt, ez a mi életünket egyáltalán nem befolyásolta, és nem éreztük magunkat hátrányos helyzetben. Lehet, hogy nekünk szükségünk volt arra is, hogy felköltözzünk a hegyre, hogy
egy meghittebb kapcsolatot alakítsunk a Jóistennel ki. Tehát minden kis növényben, ami a kertünkben előbúvik, meg tudjuk csodálni a teremtést. Hát 2014 nyarán ez a folyamat egy kicsit megtört, ugyanis történt velem egy baleset, lent voltam városon, és hazafele jövet Csíkszentmárton meg Csíkszentsimón között egy villámcsapásos baleset ért, aminek eredményeként Csíkszeredába, kórházba kerültem, és a fizikai legyengülés mellett egy olyan állapotban ébredtem föl, amikor a kórházban kinyitottam a szemeimet, és ott volt a feleségem a két gyerekkel, nem ismertem meg őket. Hát ugye ez egy sok volt nekünk. Az a tény, hogy a férjem nem ismer meg, és nem tudja, hogy ki vagyok. Ott volt Bőte Csaba testvér, és őt is felhívtam telefonon, kétségbe esetten, hogy mi történt a férjemmel, és arra kértem őt, hogy imádkozzon érte. Valamiért úgy éreztem, hogy ha Csaba testvér imádkozni fog Balázsért, akkor az nagyon nagy erő lesz, és nagy segítség ugyanakkor. Nagyon sokan imádkoztak érte, de úgy éreztem, hogy Csaba testvért föl kell hívnom. És nagyon érdekes dolog történt, mert Csaba testvér érdekes módon nem egy kedves, lágy hangon, a megszokott hangján szólalt meg akkor a telefonban, mint ahogy őt ismerjük amúgy, hanem nagyon erős volt, nagyon férfias, és rám szólt, nagyon kategorikusan, határozottan, és azt mondta nekem, ezt soha nem feleltem el a telefonban, hogy nehéz helyzetekben nem rinyálunk. És ez mai napig ott cseng a fülemben, hogy nem rinyálunk. Ez neki egy szavajarás egyébként. Tehát nincs rinya. Bármilyen nehéz helyzet legyen az életben, össze kell szed magad, összefogottnak kell lenni, imádkozni kell, és erősnek kell lenni. És volt egy aranyos jelenet, mikor bementünk hozzá egy nap a kórházba, ott feküdt a szobatársaival, nagyon jó kedvükben voltak, énekeltek, jól el voltak, viccelődtek, és ahogy oda bementem, így rám néz nagyon komolyan, és azt mondja, na én most téged letesztellek, hogy tényleg a feleségem vagy-e. Hát én nagyon meglepődtem ezen, hogy hoppá, a férjem le akar tesztelni, de hát ez egy érdekes játéknak tűn, a teszteér. Leültem az ágy szélére is, azt mondja nekem, hogy van az én testemen valahol egy jel, és mutasd meg, hogy hol van az a jel, mert hogyha tudod, akkor biztos a feleségem vagy. Ő meg szeretett volna bizonyosodni erről a tényről. És automatikusan odanyúltam a lábához, és a zokniát lekaptam, és automatikusan is szétnyitottam azt a két lábujját, ahol volt ez az anyajegy. Mai nap is se értem, hogy ez hogy történt, de ez volt. És annyira meglepődött ezen a gesztuson, hogy így szinte meg se tudott szólalni. Aztán fölkiáltott, és azt mondja, hogy jó, tényleg azt mondja, te vagy akkor a felesége. Mert hogy ezt te tudod. És attól a pillanattól kezdve sokkal elfogadóbb lett. Az orvosok azt mondanak, hogy orvosi csoda, hogy én helyre jöttem. Én pedig azt mondom, hogy isteni kegyelem. Több százan elkezdtek imádkozni templomokban, otthonaikban, Csaba testvérnek a gyerek otthonaiban, Mária rádión keresztül, azért, hogy jöjjek helyre. És mi ennek tulajdonítjuk azt, hogy a balesetem után, a harmadik héten kezdtek visszatérni gyerekkori élmények, utána a családalapítás emlékanyaga. És egyik éjszaka arra ébredtem fel, hogy álmomban azt láttam, hogy egy olyan üzenet jött le, hogy hálából azért, hogy egyáltalán életben maradtam, meg hogy javulóban van az állapotom, miután teljesen helyre jövök, a kertembe építsek egy kápolnát. És én ezzel visszaaludtam. És reggel ébredünk szinte egyszerre a feleségemmel, ő fölül az ágyba, izgatottan, és azt mondja, hogy kell neked mondjak valamit. És én mondom neki, hogy kápolnát kell építsünk. Rám néz csodálkozva, és azt mondja, ugyanezt akartam mondani, mert ugyanezt az álmot láttam én is. És akkor ez egy
szenzációs élmény volt, hogy férj és feleség ugyanazon az éjszakán kap egy üzenetet, hogy építsen kápolnát. És mindössze 3 hónap kellett ahhoz, hogy ez a kápolna szentelésre készen álljon. De ez csak úgy valósulhatott meg, hogy az építkezés során nagyon látványosan megvalósult a magyar összefogás. Tehát volt olyan, hogy 4 gyerekes család jött ide tapasztani a falat. Mikor mentem, hogy fizessem ki a faragott keresztet, nem akartak pénzt elvenni, azt mondták, ők úgy gondolják, hogy ez a kápolnához, ez az ő hozzájárulásuk. A végén, az utolsó 2 hétben már el volt fogyva az erőnk is, pénzünk is, fáradtak is voltunk, felhívom Csaba testvért, hogy halasszuk el a kápolna szentelést, vagy 2-3 héttel már nem leszünk kész. Azt mondja, hogy a Csaba testvér, jó. Alig, hogy leteszem a telefont, megjelenik az udvarunkon 2 lovas. Felmegyünk a kápolnához, körbejárjuk. Az egyik, mikor kijön az épületből, megkérdi, hogy hát a kápolna környékét így hagyom ilyen sárosan, agyagosan, hát talán lenni egy eső, mindenki oda a cipőjével behordja a sarat az épületbe. Hát mondom, nem, én majd fogok hordani aztán szekérrel, kavicsot, de most még nem fér bele az időmbe. És kérdi tőlem, elfogadsz egy kamion tört követ. Megszólal mellett a másik székely lovasember. Én is szeretnék valamit segíteni. Mire van szükség? Hát mondom, munkaerőre van szükség, mert fizikailag már nem tudjuk befejezni a rendezést. Benyúlt a zsebébe, kivette egy borítékot, és azt mondja, itt van, egy hétre fogadja meg egy embert. Fejezzétek be, és normális időben, hogy terveztétek, szenteljétek fel a kápolna, hogy én is itt leszek. És akkor visszatettük az eredetileg eltervezett napra. Igen ám, de azon a nap minden meteorológiai állomás esőt jósolt szombatra. Szeptember 26-a, 2015. Jöttek a barátok, telefonáltak, hogy halaszd el, rossz idő lesz, szerezzél nagy sátrakat, hogy ne azzunk meg. Mindenki valami nagy okos dolgot mondott. Én pedig fogtam magam, szerdán lementem Csíksomlyóra a templomba, és el kell mondanom, hogy életemben először kértem valamit. És meg is kaptam. Mert korábban, mikor lejártunk a templomba, vagy akárhova mentünk, mi hálát adni mentünk. Tehát sose kértünk semmit, hanem megköszöntük azt, ami kaptunk, és hálát adtunk. És akkor lemegyek ezen a szerdai napon, és mondom, hogy hát én hálás vagyok azért, hogy a kápolna megépülhetett, és annyi kérésem van még, hogy azon a napon legyen szép idő. És ezzel nagyon megnyugodtam. És eljön a szentelés napja, pénteken még zuhog az eső, szombaton reggel kimegyek ide a ház elé, felnézek a kápolna irányába, és a kápolna fölött egy szivárvány volt. Szövetség Istennel. Virágos kert van ott, régen pannonjában, ki te szűz, Mária, híven öntöz való. Az Isten nagyság az, hogy tényleg Balázs nem csak meggyógyul, hanem úgy elmondja a feleségének is, gyermekeinek is ezt a történetet. Hogy lám, Istennek terve van az emberiséggel, Székelyfölddel, még ezen a kis csinóddal is, vele is. A mai világban mindenki csak nyafog, nehézségek vannak, gondok vannak. Inkább eladnak, nem vesznek, nem építenek az emberek. És akkor itt ebben az Isten háta völgyébe ez a család nekiáll, és hát ami számomra megint csak egy csoda, hát a feleség lerajzolja vízfestékkel, hogy hogy is képzelni el ezt a kápolnát. És berakják egy borítékba, és elküldik az érsekatyának. Hát, hogy mondjam, őszinte legyek, én nem is gondoltam, hogy érsekatya ilyesmire válaszol. És érsekatya ír egy nagy pecsétes levelet, hogy nagyszerű, csináljátok meg, Isten áldását kívánom rátok. Milyen szép, hogy ennek a völgynek a lakóit meg tudták győzni arról, hogy jó dolog Istennek hajlékot építeni az emberek között. 2 kezű, 10 körmükkel típi ki a földből az emberek itt a mindennapit. Itt nem segélyből élnek az emberek. És mégis, szóval mindennapi nehézségek mellett volt idejük, energiájuk segíteni.
Volt, aki követ hozott, volt, aki fát adott, volt, aki fizikai munkával segített. És amikor kijöttem, azt láttam, hogy Balázs, a felesége, két kezéve, hát, hogy mondjam, építik a kápolnát. Persze jöttek mások is segíteni, de ők minden nap itt voltak, egész nyáron. Ez volt az ő nyaralásuk. Ez volt az ő, hogy mondjam, mindenük. A kápolna szenteléssel egy időben meghirdettünk egy különleges mozgalmat. Ennek a neve a Gyarapodó Magyarság. És ez összefügg azzal, hogy a kápolna gyümölcsoltó boldogasszony tiszteletére szenteltük, és a kápolnában, az oltáron, főhelyen egy olyan boldogasszony szobor látható, amelyik áldott állapotban van. Ez egy üzenet is kíván lenni a magyarság felé. Az az üzenet, hogy a magyar jövő az a magyar anyák méhében van. A kis házat, amiben én helyrejöttem, amiben 6 hétig itt a családom ápolt, amit eredetileg a pince fölé egy kis hálószobának szántunk, abból a célból építettük a feleségem ötletére. A felépülésem után egy olyan, úgymond egy kis vendégház lett belőle, és azt a nevet adtuk neki, hogy ketten jöztök, hárman mentek. Na most ez megint kétértelmű. Mi elsősorban arra gondoltunk, hogy nem NASZ utasokat szeretnénk itt fogadni, hanem főleg olyan magyar családokat, ahol már legalább egy gyerek van. De szeretnének egy másodikat, egy harmadikat, egy negyediket, vagy többediket. És akkor ezeknek a házas pároknak ajánljuk fel, hogy itt ezen a jó levegőn, kecsketályás menüvel, meg egészséges körülmények között vállalják be a következő gyereküket. De ugyanakkor van egy másik jelentése is ennek a ketten jöztök, hárman mentek címnek, névnek. Ugyanis az a tapasztalatunk, amióta a kápolnához jönnek emberek, hogy van, aki még nincsen barátságban Istennel. És itt érinti meg pont csinódon valami olyan, hogy elmondhatja magáról mondjuk egy olyan házas pár, akik vallástalanok, nem azt mondom, hogy ateista, tehát nem tagadják, de nem is törődtek eddig esetleg vele. És akkor itt csinódon eltöltenek, lehet, hogy csak egy órát, lehet egy napot, lehet egy hetet, és úgy mennek el, hogy viszik magukkal Jézus Urunk szeretetét, a Jóisten kegyelmét, és másképp néznek ettől arra fel a világra. Tehát én úgy látom, hogy aki ide eljön, az egyrészt megerősödik a hitében, vagy ha nincs hite, lehet, hogy pont itt kap egy különleges kegyelmet. Mert a hit az ajándék. És a másik pedig, hogy megerősödik a magyarság tudatában, aki eljön ide, és meglátja, hogy itt mi van, mi működik. Erdő, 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 a zsinódi kerek erdő, madár lakik benne, madár lakik 12. Cukrot adnék annak a madárnak, dalolja ki nevét a babámnak, csárdás kis angyalom. Érted, fáj a szívem nagyon. Cukrot adnék annak a madárnak, dalolja ki nevét a babámnak, csárdás kis angyalom. Érted, fáj a szívem nagyon. Magyar szempontból egy felekezetek fölötti egységesülés a boldogasszony személyén keresztül tud elindulni. Hiszen ő volt Jézusnak az édesanyja. És hozzá fohászkodhat bármilyen felekezetű magyar ember. És azt sem felejthetjük el, hogy Szent István boldogasszonynak ajánlotta föl a Szent Koronát, és vele együtt az országot, a Kárpát-hazát. És hogyha képesek leszünk ezt alázattal kezelni és elfogadni, akkor én úgy gondolom, hogy a boldogasszony palástja
alá bekerülve ez a nemzet meg tud maradni, tud gyarapodni, és akár másoknak is segíteni. Dicsértessél Isten!